A Ramszari Egyezmény értelmében minden év február 2-a a vizes élőhelyek világnapja. Az erdőkben található tavaknak és patakoknak a biodiverzitás, valamint az erdővíz háztartása szempontjából is fontos szerep jut. A jeles napról a Pilisi Parkerdő ZRT szóvivőjét, Mészáros Pétert kérdeztük. A vizes élőhelyek védelme most a klímaváltozás korában egy különösen fontos feladat, nem csak az embereknek, nem csak a városoknak, de magának az erdőgazdálkodónak is. Tapasztaljuk azt, hogy az elmúlt időszakban a csapadékeloszlás nagyon szélsőségessé vált, és azt is tapasztaljuk, hogy változik az a klimatikus helyzet, amiben benne vagyunk. A csapadékeloszlás tekintve azt látjuk, hogy időnként özönvízszerű csapadék zúdul le, ezt tapasztaltuk ugye januárban is, ami sajnos nem hó formájában érkezett meg hozzánk, hanem eső formájában. Ez a hirtelen lezúduló csapadék pedig az erdőre is nagy nyomást okoz, hiszen nincs elég ideje arra a talajnak, hogy ez a csapadék mennyiség beszivárogjon, hanem nagyon sokszor a vízfelszínen folyik el. Ennek a csapadék mennyiségnek a visszatartásában pedig kulcs szerepet játszanak azok az erdei kistavak, vizes élőhelyek, amiket a Pilisi Parkerdő most már 2008-tól kezdve folyamatosan karbantart és felújít. Erre indult a Parkerdő természetesen programunk keretében ez a felújítási program. Ahol most állunk, az Apátkuti völgyben, Visegrádon szintén egy olyan tó található, ami mesterségesen került kialakításra, és mindamellett, hogy egyfajta védelmi vonalat képez a város és az erdő között, hiszen így gyűlik össze a lezúduló csapadék mennyiség jelentős része, vissza tudjuk tartani ezt a vizet, ami hozzájárul egy egészséges erdei ökoszisztéma kialakulásához. A Pilisi Parkerdő stratégiai célkitűzései között szerepel a területén található vizes élőhelyek megőrzése, megújítása és új élőhelyek kialakítása. Az egész Pilist és a Visegrádi-hegységet is magába foglaló Pilisi Bioszféra Rezervátum további erőfeszítéseket tesz azért, hogy az erdei vizes területek védelme biztosított legyen. A parkerdő abban a szerencsés helyzetben van, hogy csak itt a Pilis és a Visegrádi-hegységben több száz ilyen kisebb, nagyobb vízfelület található, ennek a karbantartását pedig folyamatosan végzi az erdőgazdaság. Egyfajta aktív természetvédelmi munka része ez a folyamat, amit végzünk, mind a mellett, hogy az erdők vízháztartásához is ezek a kis tavak hozzájárulnak, hiszen meg tudnak telepedni olyan védett kétéltűek, mint például a gyepi béka, amit egyébként a Magyar Biodiverzitás Társasággal a Pilisi Parkerdő most kutat, ezt a fajt különösen érinti itt a klímaváltozás, hiszen azért egy szárazabb, aszályos nyári időszakban ezek a vízfelületek is akár ki tudnak száradni. A vizes élőhelyek karbantartása lehetővé teszi, hogy a területen védett állatok is megtelepedjenek. Olyan fajok is jól érezhetik magukat a Pilisi Parkerdő vizeiben, amelyek korábban hosszabb ideig nem voltak megtalálhatók errefelé, vagy számuk lecsökkent. Ennek az aktív természetvédelmi munkának, mint például mondjuk a kistavaknak a megőrzése, fenntartása, karbantartása, olyan természetvédelmi eredménye is vannak, amikre nagyon büszkék vagyunk, hiszen a Pilisi Parkerdő területén most már jó pár éve találkozhatunk újra fekete gólyával, illetve úgy látjuk, hogy a szalamandra állományunk is gyarapodásnak indult, ugye védett fajokról beszélünk. Érdekesség, hogy itt az Apátkuti völgyben, ahol nagyon sok turista megjelenik, és nagyon sokan kirándulnak, hiszen egy nagyon jó kikapcsolódási környezetet biztosít, a tó mellett akár megjelenhet a fekete gólya is, ami kifejezetten kerüli az embert és a zárt, háborítatlan erdőségeket kezeli. A minket körülvevő erdőkben a Pilisi Parkerdő természetesen gazdálkodik, jelentős mennyiségben örökerdőgazdálkodást folytatunk. Ezzel a módszerrel viszont leginkább közelebb állunk a természet működéséhez, mind a mellett pedig faanyagot tudunk szolgáltatni a lakosság, a társadalom számára, akár tűzifa, vagy akár más fatermékek formájában. Az örök erdő fogalmának megalkotása az 1800-as évekre nyúlik vissza. A parkerdő területének jelentős részén folytatják ezt a fajta erdőgazdálkodást. Lényege, hogy biztosítsa a folyamatos erdőborítást, így az erdő képe a fakitermelés ellenére sem sérül. Ennek a gazdálkodási módszernek az alkalmazásával pedig az erdeinket úgy tudjuk kezelni, hogy nem keletkeznek nagy területen vágás területek.
A beavatkozások egyed szinten történnek, faegyed szinten történnek, illetve kisebb csoportban, és az erdőszerkezet kialakításánál ügyelünk arra, hogy idős, középkorú, fiatal, illetve csemetekorú egyedek egyformán megtalálhatóak legyenek a területen, és tudjuk biztosítani a folyamatos erdőborítást, aminek azt gondolom, hogy nem csak gazdálkodási, de természetvédelmi haszna is van, mind a mellett pedig természetesen a turisták nem találkoznak egy levágott erdőképével. Klímaváltozás kapcsán meg kell jegyeznünk, hogy most már nem a küszöbén állunk, hanem jócskán benne vagyunk ebben a történésben, és ezt a változó folyamatot erdeink is mutatják. Alapvetően az erdőgazdálkodónak az a feladata, hogy az erdőterületet továbbra is erdőterületként tartsa fenn. Itt ebben az esetben sokszor új fafajok, más fafajok, szárazságtűrő fafajok bevitele az erdőgazdálkodó feladata. Ennek az átalakításnak a folyamatát a Pilisi Parkerdő végrehajtja, az erdőterületet biztosítja. A kirándulók a klímaváltozást az erdőben járva is tapasztalhatják. Alapvetően itt a bükköseink azok, amik érintettek ebben a kérdésben, hiszen a bükk egy nedves, hideg, hűvös klímát szeret, ott érzi jól magát. Tekintettel arra, hogy hosszabb a szájos időszakok vannak, a bükknek ez nem jó, így sokszor a szárazodás jeleit mutatják ezek az állományok. Itt erdőgazdálkodónként nekünk az a feladatunk, hogy az erdőborítást biztosítani tudjuk, így elegy fafajokat viszünk be a bükkösökbe, olyan fafajokat, amik őshonosak, de bírják a megváltozott klímát. Kocsánytalan tölgyről, vagy éppen csertölgyről beszélünk ebben az esetben. A Pilisi Parkerdő természetvédelmi tevékenységéről, a túrázással kapcsolatos tudnivalókról, valamint az aktuális korlátozásokról minden információt megtalálnak a www.parkerdő.hu weboldalon.